Köszöntöm a Terena magazin nézőit! Otthon készül a versenyekre Tolna egyik legfiatalabb, de talán legelhivatottabb sportolója. Rohr Luca még 8 éves sincs, de már táncban és a ritmikus sportgimnasztikában is szép eredményeket ért el. A koronavírus terjedése miatt most az interneten készíti fel őt edzője. Második lettem, de ugyanígy a csapattársam meg első lett. Büszkén mesél legutóbbi versenyéről a mindössze 7 éves tolnai Rohr Luca. A fiatal sportoló március 8-án szerezte meg idei első érmét ritmikus sportgimnasztikából. Pécsen volt, ott második lettem, és szabad gyakorlattal mentünk. Az mit jelent, mit kellett csinálni? Hát, hogy semmi szerrel, meg ilyenekkel nem is, csak így egyedül. A koronavírus miatt most nem tartanak versenyeket. A korábban modern táncban is országos bajnok lány ezért otthonról edz a tanárával, interneten keresztül. Sokat lehet benne táncolni, és mindig lehet mozogni. Mindenki először saját magának otthon így számítógép nélkül bemelegít, és akkor utána visz, be lehet kapcsolódni. Egyik király, háromszor más király, így körbemelős, jó? Luci 3 éves volt, amikor elkezdtem a táncot, utána pedig ezt a ritmikus sportgimnasztikát. Igazából én azt gondolom, hogy az edzéseken megtanult csapatban viselkedni, csapatban gondolkozni, ez nagyon szerencsés szerintem. Mindemellett így egyénileg is ki tudja magát próbálni, de hogyha teljesen elvonatkoztatunk a tánctól, akkor az iskolában is azt gondolom, hogy van ennek bőven előnye. Nagyon összeszedett tud lenni az adott pillanatban, jobban koncentrálni talán, és hát reméljük, hogy ez majd a jövőben is így elkíséri. Luca edzője azt mondja, nem könnyű egy ilyen idős gyerekkel a világhálón keresztül foglalkozni, de annyira elhivatott fiatalt ritkán lát, mint a tolnai lány, ezért a felkészülés még a mostani helyzetben sem esik igazán nehezükre. A Lucával igazából már szerintem 3 éve találkoztam, amikor még a Paksi Sportegyesületben tornázott, de akkor még csak nagyon picike volt, ilyen 5 éves, de akkor is már rendkívül lelkes volt. Aztán, hogy sikerült Tolnára kihozni a ritmikus gimnasztikát szakosztályként, akkor ő is átigazolt igazából ebbe az egyesületbe. És most, hogy fogod a lábad, átgurulsz hajat fölkülcsbe. Fogd a lábad és gurulsz hajat fölkülcsbe. Nála nincs ilyen, hogy félig sikerül, nincs ilyen 90%-os dolgozat, vagy 4-es. Ő mindig a maximumra megy, icipici kora ellenére. Most próbálunk rajta már lazítani, mert ez azért nem mindig szerencsés, hogy azért vannak kudarcok, meg vannak azért rosszabb napok, de ezen még dolgozunk. Luca hetente kétszer edz otthonról. Ez a heti két alkalom, ez arra elegendő, hogy ők egy úgynevezett szabadidős kategóriába tudnak versenyezni, és a szabadidős kategórián belül is 2 szint van. Van egy olyan szint, ami teljesen a kezdő kislányokra van kitalálva, ott nem egyedül kell nekik felmenni a szőnyegre, hanem ketten, hárman vagy csapatban, és egy ugyanolyan gyakorlatot tudnak megcsinálni. Akik ügyesebbek, ők már egyéni versenyeken is részt vehetnek, ugyanígy szabadidő kategóriába. A ritmikus gimnasztikához igazán sok energia, kitartás és bizony gének is kellenek. Ezt mondja Luca edzője, aki szerint a tolnai lányban mindez meg is van. Mozgékony gyerekeknek érdemes elkezdeni. Úgy határoztam én meg, hogy 5 éves kor alatt nem foglalkozok kislányokkal, mert nem nagyon tudnak még annyira figyelni. De alapvetően általános iskola, alsó tagozat az amikor érdemes úgy igazából elkezdeni. Általában hát kell hozzá jó ritmusérzék, mozgáskoordinációt azt ott megtanulják gyakorlatilag. Hát meg sok vidámság. Az edzések azok elég vidám hangulatban folynak. Békeidőben a lányok, köztük Luca is akár több órát is edzenek egy-egy alkalommal. Most úgy van, hogy hát 31 néhány kisgyerek jár, illetve hát nem is olyan kicsik, mondjuk a legfiatalabbak azok most lesznek idén 5 évesek, a legidősebb pedig 17 éves, tehát elég nagy a szórás a lányok között. Az edzést úgy kell elképzelni, hogy hetente kétszer járok ki Tolnára, hétfőn és csütörtökön, és ott 5:30 és 6:30 között van az úgynevezett tanfolyami csoport, ami azt jelenti, hogy ők azok, akik most kezdtek el tornázni. És ők heti kétszer egy órában tornáznak, én vezetem nekik az edzéseket. Ezen kívül vannak olyan kislányok, akik rendkívül tehetségesek, és akik már korábban bármiféle sportmúlttal rendelkeztek.
ők ott maradnak, vagy 6-ig, vagy egészen 7 óráig, és nekik már speciálisan gyakorlatokat tanítunk, ők már zenére tornáznak, ők már szerekkel tornáznak. Hát körülbelül így kell elképzelni egy edzést. Luca természetesen már azt is tudja, mi szeretne lenni, ha nagy lesz. Mit szeretnél ezzel elérni, hogyha nagy leszel? Hát az, hogy folytatni tudjam, és esetleg tánctanár tudjak lenni. Komolyan miért szeretnél tánctanár lenni? Mert én anya példáját szeretném követni. Hogy Lucának meddig kell még otthon edzenie, egyelőre nem lehet tudni, de az biztos, hogy idén a korábbi tervek szerint legalább 6 versenyen szeretne még részt venni az edzőjével. Továbbra sem kérdés, hogy a tolnai ifjúsági fúvószenekar fellépett a Valenciai Nemzetközi Fesztiválon. A kérdés ma csak az, hogy mikor. A zenekar a megváltozott körülmények közepette is készül, a szervezők pedig egyelőre nem hoztak döntést a halasztásról. Néhány héttel ezelőtt még gőzerővel azon dolgozott a tolnai ifjúsági fúvószenekar, hogy a lehető legjobb teljesítménye rukkoljon elő azon a nemzetközi versenyen Spanyolországban, ahová meghívást kapott. A világból összesen alig 20 ilyen együttes látogathatott el Valenciába. Csak hát a világjárvány keresztül húzta a szervezők, no meg a tolnaiak számítását is. Persze nem adták fel a reményt, de a karanténban nehéz zenekari próbát tartani. A helyzetről és a lehetőségekről beszélgettünk Tari Gergővel otthonában. Hát igen, nem könnyíti meg a helyzetünket most ez a vírus, de ugyanúgy folytatódnak a próbák, igazából most online formában tudunk dolgozni. Ez hát nem egyszerű, azt kell, hogy mondjam, mert amit egyszerre hallok általában egy zenekari próbán, azt most ugye egyesével mindenkitől szépen meg kell hallgatni, és ez rengeteg időt meg energiát emészt fel. De az a helyzet, hogy a spanyolok még... Hát nem mondtak konkrétan nemet a versenyre, mivel ez csak júliusban lesz, tehát gondolom ők is próbálják húzni az időt, ameddig csak nincs konkrét döntés ezzel kapcsolatban, hogy most végül is megrendezik-e idén a versenyt, vagy sem. Ha nem lesz idén viadal, akkor a meghívás érvényes a jövő évi fesztiválra. Az persze kérdés, mi a jobb? Még idén újra felhozni a zenekart, vagy kivárni a következő évet? Hát talán ez a legnehezebb kérdés, amit most kaphattam. Igazából én nagyon-nagyon szeretnék menni, akár idén is, mert szerintem a zenekar szakmailag készen áll arra, hogy el tudjunk menni. Nyilván ez a jövő zenéje, hogyha esetleg vége van valamikor ennek a fennálló helyzetnek, akkor hogyan tudunk újra együtt dolgozni, és nyilván akkor tudom majd ezt konkrétan megmondani, hogy most idén, vagy jövőre, vagy bármikor. Tehát ez nagyon nehéz kérdés. Nem tudom most így felmérni az állapotokat majd, mert hogyha lecseng ez az egész, akkor talán konkrétan tudok mondani. Azt kértem a gyerekektől, hogy mindenki a saját szólamát küldje nekem videóformátumban, vagy így online videóbeszélgetésben tudok nekik segíteni esetleg a saját szólamuk gyakorlásában. Hát sajnos most együtt nem tudunk muzsikálni, mert hogy a technikai feltételek most egyáltalán nem adottak ahhoz, hogy az a helyzet, hogyha a interneten próbálnánk meg együtt játszani, akkor mindig lenne egy pici csúszás egymáshoz képest, ugye különböző internetsebességek, meg wifi jelek miatt, úgyhogy az sajnos nem jön össze. Hát olyat tudnék csinálni, hogy mindenkitől bekérek videót, és akkor azokat összevágjuk, meg ilyen kisebb csoportokban azért meg tudjuk hallgatni egymást, úgyhogy hát próbálkozunk most ebből a helyzetből a legjobbat kihozni. Ahogy beszélek a srácokkal, igazából mindenki nagyon motivált, még most is ebben a helyzetben, sőt, még talán jobban is akarjuk a nehézségek ellenére ezt a dolgot. Mert nagyobb az összetartás most, én úgy érzem. A spanyolországi vendégszereplés mellett számos további koncertről is le kellett mondania a zenekarnak. A közös próba hiány azért nyilván rányomja a bélyegét a munkánkra, de szerencsére nagyon jól ment az eddigi felkészülés, mármint a vírus előtti
felkészülésünk, úgyhogy hát szinte már készen voltak a darabok, meg hát ugye most szombaton lett volna a nagy koncertünk, amin már játszottuk volna ezeket a műveket, tehát igazából olyan nagyon nagy munka talán nem lesz vele, de nyilván szükség lesz arra, hogy ezt így intenzíven próbáljuk majd, hogyha úgy alakul. Lemondtak nekünk egy balatonföldvári regionális fúvószenekari versenyt, aztán most lett volna ugye a nagy koncertünk, ezen a héten szombaton mentünk volna Szerbiába vendégszerepelni, egy ilyen saját önálló hangversenyt adtunk volna ott is, és hát még azért rengeteg program van, amit sajnos le kellett mondanunk most ez miatt, hát nem örülök neki egyáltalán, de hát reméljük, hogy ezek majd idővel azért visszajönnek. Egy karmesternek karanténban nem egyszerű az élete, mondja Tali Gergő. Tanítok most ugye itthon, meg próbálok figyelni arra, hogy tényleg ne érintkezzek úgy senkivel, nem menjek nagyon emberek közé, tehát hogy igyekszem betetni is az ajánlásokat. Úgyhogy hát itthonról tanítok, ez egy picit nehézkesen megy, de szerintem elég jól veszik a gyerekek, a növendékek, meg hát természetesen a szülők is ezt az akadályt, mert talán nekik a legnagyobb kihívás. Ugye a gyerekek egy pillanat alatt álltak erre az online oktatásra, én azt vettem észre, nekik ez nem okoz akkora problémát. A szülőknek kicsit nehezebb, hiszen ők nem szaktanárok, azért sok esetben olyan problémákkal találkoznak, amivel hát úgy általában csak én az órán, és akkor ezt most valahogy nekik kell megoldani. A napokban volt például egy ilyen hát hangszer probléma, konkrétan az egyik klarinéttal volt egy kis javítási művelet, azt ugye elég nehéz így elmagyarázni interneten keresztül, vagy videóbeszélgetésben, de hát azért találtunk arra is megoldást szerencsére. Valencia tehát még ott lebeg a zenekar szem előtt, hogy idén vagy jövőre egyelőre nem megmondható. De a Tolnai Ifjúsági Fúvószenekar életének talán legnagyobb feladata megvárja a zenekart. Most rövid reklám következik majd Tolnaváros értéktárának kiemelkedő és egyedülálló érdekességébe, a kékfestő műhelybe látogatunk el. Autója elromlott? Kötelező szervizre van szüksége, vagy csak ellenőriztetni járműve állapotát? Akkor keresse az Antal Service Kft-t, a Bosch Car Service hálózat partnerét. Autóját prémium minőségű Bosch alkatrészekkel javítjuk. Bosch Assistance szolgáltatásunk keretében meghibásodott járművét ingyenesen beszállíthatjuk. Vállalunk továbbá műszaki vizsgáztatást, eredetvizsgát, teljes körű számítógépes diagnosztizálást, gumijavítást, centírozást, benzines befecskendezők javítását, klímafeltöltést és javítást. Új szolgáltatásaink automata váltó olajszerviz professzionális átöblítéssel, üzemanyag és szívórendszer tisztítás, porlasztók bevizsgálása alacsony és magas nyomású rendszerekre. Gyors, precíz ügyintézéssel, helyszíni biztosításkötéssel, nagy szakértelemmel vár mindenkit az Antal Service Kft. Tolnán a Szedresi utcában. Telefon 74-es körzet 540-703. Jogosítványt szeretne? Kapcsoljon velünk turbofokozatra! Autós iskolánkban moped, motorkerékpár, személy- és tergépkocsi, valamint nehézpótkocsi kategóriában állunk rendelkezésre gyakorlott oktatókkal. Klimatizált tantermeinkben számítógépen zajlik a vizsgafelkészítés, de vállalunk távoktatást, e-learninget is az összes kategóriában. Részletfizetés lehetséges. 20 éves korig 25 ezer forintig állami támogatás is igénybe vehető. Kapcsoljon velünk turbófokozatra, Turbóautós iskola Tolna, Deák Ferenc utca 5. A Tolnatex BT nagymúlttal rendelkező Európa egyik vezető műszaki textíliákat, speciális szöveteket gyártó cége. Bővülő termékkörünk gyártásához folyamatosan keresünk munkatársakat, szövő, textilipari gépkezelőket, és gépi csomagolókat, gépbeállítókat, gépmestereket több műszakos munkarendbe.
amit kínálunk műszakpótlék, szakmai előmenetel és ezzel arányosan növekvő kereset, kafetéria, utazási költségtérítés, fél év eltelte után meghatározott feltételekkel önkéntes nyugdíjpénztári hozzájárulás, évközi és évvégi jutalom. Amennyiben felkeltettük érdeklődését, kérjük jutass el önéletrajzát a Tolna Bezirédi tér 1-be, vagy az info@tolnatext.hu e-mail címre. Folytatjuk is a Telena magazint, a következő percekben a helyi értékek közül mutatunk meg egyet. A tavalyi esztendőben Tolna városért kitüntető címet kapott kultúra kategóriában a tolnai kékfestő műhely. Horváth Tibor évtizedes munkáját ma már fia Balázs viszi tovább. Nagyon örülünk neki, mert mindig is ide tartozónak éreztem magam. Egyébként én ugye Tolnán bevándorló vagyok, mert én úgy házasodtam ide 43 évvel ezelőtt. Talán így jobban hihető, amit már régóta mondok, hogy gyakorlatilag tolnainak érzem magam, mert ugye itt a családom, itt él, itt születek a gyerekeim. De ezzel az elismeréssel úgy gondolom, hogy ez a kérdés bezáródott, és nagyon tisztelettel köszönjük. És az apósom emlékének is, hogy ez a család azáltal, hogy ezt életbe tartott, és engem megtanított, ez ide került. A tolnai kékfestő műhely az 1810-ben lett alapítva. Azóta családi örökségeken, család apáról fiúra szállt tovább, a hatodik generáció, ha minden igaz, a hetedik már készülődik, de a tolnai műhely folyamatosan üzemelt. És Európában, ma a Európában és Magyarországon a legrégebb óta üzemelő kékfestő műhely. Én a vőgyerek vagyok a szakmában, én 20 éves korom óta vagyok itt. Még nem voltam 20 éves, 20. évem előtti egy nappal, vagy két nappal volt az esküvő, úgyhogy gyakorlatilag azóta 43 éve vagyok a műhelyben. És hát nagyon büszke vagyok, hogy a fiam is úgy döntött, hogy a papája és az apja szakmáját, mesterségét fogja folytatni. És ahol megmintázzuk a fehér anyagot, tehát rászárad, ott nem tud aláfolyni a festék. Tehát ezért is nevezik a kékfestőt egy rezerv típusú textilfestésnek, egy indirekt eljárásnak, mert nem a kékre nyomik a fehéret, hanem pont fordítva. Tehát egy védőréteg kerül rá a fehér anyagra, és mikor kijön a festékből, utána egy ilyen ecetes vízzel ezt ki lehet belőle áztatni. És utána ugye újra megkapjuk a fehér színt. Tehát a mintázat az magának az alapanyagnak a színe. Ez is ugye nem lehet kimosni belőle a mintát, mert az a fehér pamutanyagnak a színe. A mintakészlet gyakorlatilag majdnem minden műhelynek. Nagyon kevés minta van, ami hasonlóságot mutat. Ma ami textilből, 100%-os természetes anyagból, pamutból, textilből, lemből elkészíthető, meg megfesthető. Ott bármit meg árulunk gyerekeknek, kékfestő ruhába öltözött babát, nyakkendőt, gyerekruhát, férfi inget, tehát gyakorlatilag majdnem mindent. Négyen dolgozunk, igazából a szülőkkel ketten, meg most a párom is én, tehát így négyen csináljuk a festést, mintázás részét, a varázs késztermék készítése így azért a család összefogja, tehát a bővebb család is összefog, és kell a segítség azért, most már több mint 100 féle készterméket számoltunk össze múltkor. Megbecsülést is megkaptuk, ugye 3 évvel ezelőtt, 3 évvel meg a magyarországi szellemi kulturális örökség része lett, az idei évtől lett kihirdetve, de már tavaly végül is a UNESCO előtt volt a fölterjesztés, vagy már 2 éve, az európai kékfestészetnek az a 14-15 műhelye, köztük a tolnai műhely is, ugye népszerint a UNESCO emberiség szellemi kulturális örökségének a része lett, tehát ezek is sokat segítenek az elfogadottságon, meg újból népszerű lesz a kékfestészet.
Hatalmas népszerűségnek örvend a Tolnatáj televízió kezdeményezése, melynek keretében amatőr zenekaroknak ad bemutatkozási lehetőséget csatornánk. A felhívásra jelentkezett a Partvíz zenekar is Tolnáról, őket láthatják a következőkben. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!